Sziasztok, és üdvözlök mindenkit innen a Szolnoki-Tisza partjáról. Partjáról szószoros értelmében, mert most ugye nem a kövek között bóklászok, és egyelőre még nem a halakat kergetem, mert itt a mai szösszenetben gondoltam egyet, és már régóta a fejemben volt egy adás, és most az egyik orsómon elfogyott a zsinór, ugye akadós volt a kunsági, akadós volt a zagyva, és végre eljött egy zsinórcsere. Ugye, akik követték itt a adásokat, azok tudják, hogy ugye nagy kedvelője és szeretője vagyok itt a japán portékáknak, és már több ízben sikerült is ellátogatni erre a helyszínre, és most onnan van a kezemben egy érdekesség, egy PN04-es minta, egy mintafonott zsinór, szóval ez is eljött ennek a pillanatja is, hogy felkerül itt a dobra, és elindulnak ezek a tesztelések. Meglátjuk, mi jön ki belőle. Apróváltam itt egy szákot, és hogy ne menjen le itt a Tisza partjára, itt a fonott zsinór, ezért beledobtam a szákba, és onnan fogom felcsévélni. Itt ami érdekesség esetleg, hogy a régi alátétre hogy kötöttem föl. Ez egy dupla uni kötés, ugye a kettő zsinort egymás mellé téve, ugye megfogva, ide egy hurkot generálva, egy 8-9 szeres áttekeréssel összehúztam a két zsinort. Szóval itt még nincsen nagy ördöngőség. Ezt a féderesek is így kötik, én úgy gondolom. Szóval ebbe nincs nagy kacifántosság. Így ezt nem is gondoltam bemutatni, viszont amiért én összeraktam, meg rakom ezt a videót most, az ugye, na ez a szákos történet csak nem sikerült annyira. Visszahozom a zsinort. Ne guruljon el nekem itt a dob égbe, pokolba és világba. De úgy néz ki, hogy a vízbe egyszerűbb lett volna bedobni, de mivel itt elég mély a víz, és nem akartam a dobot semmiképp itt hagyni és vízben hagyni, emiatt gondoltam ezt ki. De mindjárt megoldom én itt a történetet. Minimálisan rá szoktam fogni, de a vízes megoldás is jó, ugye a víznek van egy visszatartása, és akkor is fel tudjátok csévélni feszesen a zsinórotokat. Mondom, ez most egy PN04-es, milliméterben ilyen 0,06 környéki sztori, amiből sikerült is a 100 méterünket felcsévélni. És most jön a videónak a lényege. Ugye kérdés mostanában, hogy ki hogy köti a fluorót, meg milyen fluorokarbont érdemes felhelyezni, meg felkötni, ugye itt a zsinórunk végére. Erre meg annyi lehetőség és alternatíva. Úgy gondolom most már a horgászoknak a lehetőségét és tárházát bővíti, és nehéz is eligazodni ezekben a fluorokarbon zsinórokban, de most ennek nem is ez a lényege. Minimálisan én hozok egy kis szösszenetet, hogy én mikor, hol, mit szoktam használni. Ugye nekem ő a legnagyobb nagy kedvencem, ebből itt is van nálam 4 tekercsel. PE1-ben
PE1,5-ben és PE2-ben, ez a Seagull Grand Max FX változat. Én őt használom legtöbbször, ilyen finom UL pecákon, és ennek a tasakon van itt a miértje. Nem nagyon jól látszódik. Itt van egy ilyen kis diagram a tasak alján, és itt a soft és hard fluorokarbonok közti átmenet van itt prezentálva. És ugye ez a Seagull Grand Max FX, látjátok is, hogy itt a soft oldalon kapott egy ilyen bejegyzést. Ez a leglágyabb fluorokarbon zsinór a szortimentben, a Seagull szortimentben, ugye ez a FX ez a leglágyabb. Ennek ugye, bár már kicsit megkopott, ennek van sok léder változata is. Ő egy PL3-as, őt szoktam használni a ilyen balinos pecákon, PL3-as változatban, de az agyvára, a tiszára, ilyen általános UL ultralájtos felhasználáshoz én itt a 1,5-2-es Grand Max FX-et szoktam felkötni. Ami még a táskámban van, így tényleg, ezek tényleg nem beraktam meg, elhozhattam volna 10 tekercset is, de nem. Ezek tényleg így a táskámat tartalmazzák, meg ezek a táskámban vannak. A GMAJO-ból egy PN06-os, ez a nagyon finom keszeges pecához, a kis tantákhoz, nagyon pici grammú fejekhez van nálam ez a 06-os méretű GMAJO fluorokarbon. Ő is egy nagyon lágy változat, sőt, én még azt mondom, hogy kicsit még lágyabb is, mint a Grand Max FX. Ő a leg ultralájtabb sztori a dologban. És még itt egy csukás variáns, ugye múltkor castingoztam, és még a csukás Grand Max FX, ugye PN8-as, ő milliméterben 47-es átmérőjű, ő van még benne a táskámban. Ő is a látsága véget, meg őt harcsás zsigezésnél is használtam és alkalmaztam. Letett botos előkekötéshez már egy másikat használtam, de az egy másik adásnak a savaborsa lesz. Szóval röviden, hogy mit használok, meg hogy mint, én most ebbe ennyit szántam. És amiért ezt a szösszenetet most összerakom, hogy hogyan is kössük meg ezt a fluorokarbon zsinort a fonódzsinórunkhoz, ez most itt a videónak a lényege. No, mindjárt összeszedem itt a dolgokat, és átmegyek közelebbi felvételre, és remélem, hogy akkor a kötés jól fog látszódni. Ugye érdemes kitérni arra, hogy mindenkinek van egy saját kedvenc kötése. Én úgy gondolom, nagyon sokan FG-t használnak a megbízhatósága véget. Béla is FG knotot szokott használni a legtöbbször. De én viszont valamiért azt a kötést én is meg tudom kötni, de macerásnak és időigényesnek érzem. Főleg itt a téli pecákon, mert szerintem azt egy kicsit vacogó kézzel már nehézkesebb és időigényesebb megkötni. Így én a nyári és téli pecáimon is egy más kötést szoktam alkalmazni, ami nekem igazából most már szerintem 1,5-2 éve nagyon-nagyon bevált. Ezt meg is mutatom nektek. Amivel kezdeni kell, hogy itt a műcsalitokhoz kimért jó 60-70 centis fluorokarbon darabot vágjátok le, és amint ez sikerült, egy 10 centi ráágyással vágjátok le a kívánt méretet, és itt a végén fogjátok össze a zsinort, a fluorokarbont. Egy ilyen kis hurok fog itt képződni, és ebből egy ilyen jó, majdnem körömnyi kis hurkot kreáljatok. Ezután fogjátok meg a fonott főzsinóratokat, és a fonott főzsinóratokat dugjátok át a így keletkezett hurkon. Majd ezután itt a átdugott hurkon a másik kezetekkel, a hüvelyk ujjatokkal fogjátok meg az így keletkezett hurkon a fonott főzsinort,
Majd ezzel a kezetekkel kezdjétek el egy ilyen szoros tőcsomó, hát nem csomóval, de egy szorítással átvenni, itt a, remélem látszik, átvenni szorosan egymás után ezen a hurkon, vegyétek át a zsinort 8-szor, 9-szer egymás után. Arra figyeljetek, hogy itt ezen a hurkon egymás fölé próbáljátok meg, hát nem próbáljátok meg, muszáj lesz egymás fölé pakolni a meneteket, és hogyha nem baj, hogyha többször rakjátok, kevesebbszer ne, és ha ez megvan, fogjatok rá így kézzel a keletkezett menetekre, majd ezt a szálat, amit eddig fűztetek, fogjátok meg, vegyétek vissza a túloldalon, és a túloldalon a főzsinór szál fölött tűzzétek vissza a hurkon. Ha ez megvan, ezt a visszadugást meg kell ismételni szintén 8-szor, 9-szer, és akkor most, amíg eddig lent rakottak menetek, azok a menetek most a felső részen is nagyon szépen egymás mellé fognak feküdni. Ugyanúgy 8-9-szer kell ezt megismételni, az se baj, ha 10-11 menet van, attól erősebb lesz a kötésetek. És ha ezzel megvagytok, jöhet egy nedvesítés, majd szépen húzzátok meg a flurót és a fonottat, és ha minden jól megy, egy ilyen szép menet fog készülni nálatok is. Érdemes rá ellenőrizni, mert ha egy menetet is rossz helyre raktatok, és nem egymás után, akkor bizony el tudja vágni egymást. De ez bizony jó lett. Mondom, én a vastag a fluorokarbont és az ilyen PE2-es vékony fluorokarbont is most már szerintem tényleg 2 éve így kötöm, és kötésben nem szakadt még halam. Aztán ugye mindenkinek ugye jöhet egyéni preferencia szerint a kis pergető kapcsa. Itt most mivel finomkodni akarok, és délután vagy ilyen kis csalival, mint ezzel a curly tail-lel, vagy ilyen kis tantákkal megpróbálom itt még a Márnát, így egy 3-0-ás dual snap került föl. Ha nagyobb csalira, másik botra kötöttem volna, akkor meg mostanában a Mustardnak a power snapjét is szoktam alkalmazni. Szóval itt a varázslat ennyi. Ez most egy ilyen pergető kisokos adás lett volna. Ezt már régóta szerettem volna fölvenni. Hát ha itt a kötés valakinek segítség és támpont lehet. Tényleg itt téli időszakban ez jól szokott jönni. Meg én tényleg ezt használom, ezt a kötést most már évek óta is. És kötés miatt még nem ment el halam. Szóval remélem, hogy valakinek ez is segítség volt. Próbáljátok ki a kötést, mert a gyakorlat teszi mesterré a horgászt. Én úgy mondom, meg úgy gondolom. Szóval szezonra föl, sügér csuka, itt a szezon, próbáljátok ki a flurókat. Majd lesz még szerintem egy ilyen szortiment bemutató is hamarosan, ahol megmutatom, hogy melyik flurónak mi a típusa és tulajdonsága. Azt majd ilyen, lehet, hogy szobakörülmények között avanzsálok majd egy követ, hogy melyik hogy bírja a strapát a húzásos próbán, de majd még agyalok ennek is a kivitelezésén. Remélem, hogy látszott a kötés, és valakinek hasznos lesz ez is.
Szóval köszi a figyelmet, egy kövi halasodásban találkozunk. Sziasztok!